Sziasztok! Ebben a videóban tokabokázni fogok, és az az érdekes, hogy végig tudom tartani a sorozatot. Nem ide akartam még mindig lépni, szóval ha nem láttátok még az előző 2 részt, akkor azonnal katt oda, mert szerintem jók lettek, de az egyiken még nincs is megtekintés, szóval az akciót nézzük meg, jó? És ha tetszik, akkor iratkozzatok fel, jó? Köszi! Kinek tetszik? Várj, ott oda, jaj, Istenem. Hát Jézus Istenem. Valamint még előtte meg fogunk nézni, hogy legyen meg. Yes, igen, téged nézzünk meg, jól érzed. Amúgy majd nem sokára alig lesz videó nem sokára, hogy csak azért, mert mazsoret fellépésem lesz Debrecenben jövő hét szombaton, és ezért többet kell gyakorolnom rá, és amúgy mi az új ez? Ez megvan. Nincs valami új. Ebben van hinta. Ott van. Ott. Na mindegy. Kezdjük is. Meg még azt elmondanám, hogy nem csak azért, mert masi fellépésem lesz, azt tudom, biztosan csak néha gyakorlom, ma is kell, csak még a gáladalt kell gyakorolnom, amit még nem tudok teljes egészében. Szóval azt is gyakorolnom kell. És nem is húzom tovább a szót, kezdjük. Istenem, miért? Háromszor csengettem. Itthon vagyunk, nem? Bakker, nem, a szomszéd néninél vagyunk. Hát, bakker, hol lennénk? Ki ez? Egy fickó. Öltözzünk fel. Ki ez? Szóljunk anyának. Lehet valami betörő. Még mindig nem érkezett meg a kisasszony. Hívok már? Halló? Hol vagy? Megjött már? Nem hinném. Ő szerintem ott marad örökre. Hát nézd meg azért. Istenem, ha még nem lesz itthon, komolyan kinyírom. Mondjuk alapból is ki fogom nyírni. Istenem, miért kell elcsavarogni a házamtól
engedély nélkül, és ha még pasizik is hozzá, az annyira szuper, hogy meg fogom tényleg ölni, nem csak elájul. Jó napot. Ha? Te meg mit keresel itt? Hoztam ilyen valamiket. Köszönjük. Ez... Anya! Mi az, már jársz is? Dehogy is! Enyém a leveles. Ha? Nem, először kimosom. Miért is kell kimosni? Hát az erdőből hozta. Micsoda? Hát ez hülye. Na most már téged is kinyitfantalak. Téged most nem. Jó, mert te nem pasizol. Ne hajts a lányomra, vagy... Gyere, beraklak a szekrénybe. Nem csináltam semmit. Ide kötözlek. Így tökéletes. Ez duplán kell majd mosni. Na szóval, kedves fiatalember, mi a ló túrod keresel itt? Csak hoztam a matracokat. Jó, nyilván az erdőből vannak. Be se lehet rakni ezt. Most ezt vegyétek, úgyhogy beleraktam. Jó, most mos a gép. És miután mosott, 1 óra múlva elengedlek. 1 óra múlva. Húzás ki! Mi is történt? Mindegy, felmegyek a szobámba. Amúgy itthon is jó. Egyet, kettőt. Sziasztok, lányok! Kinyitfandottad? Nem, az előbb szaladt el. Oké. Ha most nem nyílsz ki... Anya! Engem akarsz kinyírni? Ja nem, csak fel akarom vinni ezeket. Akkor jó. A nővéremet nem vagyok hajlandó látni. De mi a bajod vele? Ó, semmi. Nekem lesz egy normális pizsamám. De azt honnan szerezted? Az erdőből, ahol voltam. Miért kellett erdőbe menni? Hát, valaki engem irritált. Oké? Ez a másiké. Add a nővéremnek akkor. Jó, oké. Szia! Szia, anya! Ó, de jó, köszi, anya! De jó, köszi, anya! Mindjárt jön, ha kinyitfantalak. Ha? Ki ez? Hol voltál? Ahhoz neked semmi közöd. Mi? Nekem semmi közöm? Igen, jól hallottad. Most miért vagy ilyen mérges és olyan vörös a fejed? Ó, hisz mindjárt kitör a vulkán. Ha?
kitör a vulkán. Ha, Istenem. Ez is a te kis dedős cuccod. Dedős? Hát olyan szót nem is ismerek. Szlovák vagy? Istenem, nem lehet viccelni se? Vagy egy betű, na, ez a tiéd, mert nekem már van, képzeld el. Ne beszélj már így velem, mint egy babával, csezd meg. Csezd meg, ez a csezd meg, ez annyira csezd meges. Most meg te csezd meg ezzel. Csezd meg ezzel, ez annyira szép szlovák szó. Ha most nem fejezed be, szólok anyának. Anyával már kibékültem. Mi? De hát anya azt mondta, kinyif van. Egy fiúval jöttem. Mi? Nem lehet fiúd. Nem is a fiúm. Ő hozta ezeket a madracokat. Jól van, mindegy, nem érdekelsz. Nem érdekelsz. Istenem. De hát ez. De hát az. De hát amaz. Te meg hova mész? Fürdeni talán? Jó. Hova mész talán? Hova mész talán? Talán. Fürdeni? Jól van. Miért vagy annyira ideges? Szerinted nővérem mikor költözik már el? Hát, még jó pár év. Micsoda? Annyi idő? Igen. Nyugi, vidd ezt a relaxáláshoz. Jó, köszi.